Patika, Pepita, kövér. Fekete bika pata. Fekete bika, pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Na, még egyszer. Fekete bika, patika, kopog a Pepita, kopog a kövér. De nem patika, pata. Fekete bika pata, nem Fekete patika. bika, pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Még Fekete egyszer. bika, patika, fekete bika, pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Paprika. Fekete- Multi optik kupuloptória. Ennyi, ez megy. Ennyi, most az a legmegfaszom izé. Jó van, az nem megy. Majd gyakorol. Na, fekete bika pata. Fekete bika, nem, még egyszer. A fekete bika pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Ennyi. Fekete bika pata, kopog a patika, Pepita, kövér. De ne állj meg, fekete bika pata, Fekete patta. bika patika, vagy a fekete bika pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Gyorsan, megállás Fekete nélkül. bika patika, Nem kopog a patika. patika, Pepita, kövér. Nem patika, pata. Fekete bika pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Fekete bika patika, kopog a patika, Pepita, kövér. Papika, pepika, kövér. Jó, ne szédítsünk már meg. De hallod, nem patika, fekete bika Fekete bika pata. pata, kopog a patika, Pepita, kövér. Na. Gyorsan. Fekete bika pata, kopog a Pepita, Papita, kövér. Kocsó. Nem, kocsó. Na, Lenin, Mauzeum lá. Lenin mauzalomának a Lenin omilúzása. Na most egészen ezt fogod kérdezni, hogy mi? Én nem Akkor kérdezem. múljat találjál, vagy ez már... Másról kérni, csak arról a papológyakat. Mint amiket már megtanultam, csak úgysem, mint nem tudnám, de... Jó, hát. De hogy már... És őt munkára sem akarom elvenni, mert én már megtanultam mindent, hogy kell főzni, csak direkt nem mondom, hogy ne állítsanak a dolgot. Attilának nem kell főzni, úgyhogy ezt most jól benézted. Neked. Kocsó. Attila, amit főz, azt nem nehéz megtanulni. Fekete... Fekete károm, kopog az ajtó. Ha. Adjál meg a Fekete bika pata. Már ki tudom mondani, most másikat találják ki. Ott van, leírtuk, hol van a papír? Az nem magyar szó. Az a magyar szó! Az nem magyar szó. Én is követem a Az valami héber szó, én nem hiszem. Várjál, Attila, mond valamit. leghosszabb magyar szó, készül benne. Csáros, goly, Mista, goly, ez is magyar szó. Ez nem magyar, ez cigány. Segítségtelen bitekeknek. Ilyen elégedett magával. Legesleg megszentségteleníthetetlenebb nem tudok jól most rohadjak meg el, látom. Legesleg megszentségtelenebbel, legesleg megszentségteleníthetetlenebb beiteknek. Na jó. Ez már csak gyorsan, igen, ez jó volt most. Legesleg megszentségteleníthetetlenebb beiteknek. Legesleg megszentségtelenebbek béteknek. Legesleg megszentségteleníthetetlenebb béteknek. Itt egy kicsit sok volt benne az I betű. Legesleg megszentségteleníthetetlenebb beiteknek. Na, ez viszont majdnem korrekt volt, csak gyorsabban kell mondanom. Józsi, akkor okosabb vagy, elismerem, akkor ezt most gyorsan. La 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 la. Akkor ezt most gyorsan, Józsi. Jó, már fejezd már be. Szóval, A CD is megálltuk a rövid magatta. Legesleg megszentségteleníthetetlenebb beiteknek. az előbb már jó volt, Józsi. Az előbb volt. Figyelj, ide tesókra, megmondom, hogy miről van szó, jó? Legesleg megszentségtelenít... De gyarapszóra adjak meg! Az arabban nincs I betű, vagy van. De először ki kell mondanod. Itt van, hát már hányszor mondjam ki? Majd akkor igen. Leges megszentségteleníthetetlen beiteknek! Ha! Elég volt.